Sziasztok, én Ekte vagyok, és íme már is itt vagyunk a Broken Sword 2 The Smoking Mirror 6. epizódjában. Bejutottunk George-al a Catch Kalóz múzeumba, illetve hát az ő emlékére készített múzeumba, úgyhogy itt körülnézhetünk. Itt van ez a toll szár, ahogy a felirat írja, vegyük fel. That might come in useful in ticklish situations. Amire mindenkinek a csiklandozás jut eszébe természetesen. Vegyük fel. Majd nézzünk körbe. Hordó, kordok. Vegyük fel a lámpást is. Holding that lantern, I felt kinda biblical. Like Jesus or Florence Nightingale. Hát jó. Ezt a lámpást nem rakja el, úgyhogy ezzel valamit csinálni kell. Tegyük ide a tintatartóba. The lantern fitted so precisely in the inkwell, it could only be deliberate. Nagyon belepasszolt. Valószínűleg így tervezték. Jó, vegyük fel ezt a térképet. Okay, I've had my hands on an historical document. Now what? Helyezzük el ide az asztalra. The chart fitted exactly into the recess on the top of the desk. Nézzük meg ezt a portrét. Captain Frederick Ketch, 1570. Around his neck was a cross. Maybe he was a part-time pirate. Jó van, megnéztük. Nyissuk ki ezt a ládát. Hoppá! What the? Who are you? I'm Emily. What were you doing in there, Emily? Hiding. What are you doing here? Grown-up stuff. Grown-ups? Pfft, I'm never gonna grow up, I'm not. You shouldn't be here. What's your name? I'm George. Pleased to meet you, Jaws. George. Jaws? Jeez. Make your mind up. Beszéljünk vele mindenről. What can you tell me about Captain Ketch? That's him on the wall, in the picture. Yeah, I know. Scary-looking guy, huh? He was my great-great-great-great-grandfather. Yeah, you have his eyes. Why don't you go play with Rio? I'm not allowed. How come? 'Cause Aunt Frost says I'm not allowed out of the house. That's why, Mr. Nosy Beak. Too bad. Why don't you ask your other aunt if you can play with Rio? Aunt Mina's cuckoo. Aunt Frost says so. She says when the Lord handed out common sense, Aunt Mina was off getting double portions of chin. That Rio's a smart kid. He helped me out with Bronson. Rio is clever. He can spit ever so far. Look, an ancient Mayan stone. Is that a magic stone? Well, I don't know about that. No. That cross you're wearing, Emily, It's my lucky Jesus cross. it's just like the one Captain Ketch wore. Uh-huh. Can I borrow it? Uh-uh. What would you trade for that cross, Emily? A puppy. Well, I don't happen to have a puppy in my pocket right now. Can you think of anything else you'd trade? Don't know. Would you like to play darts? No. Oh, come on. I'll throw, you catch. That's dangerous. Darts will stick in me and make me bleed. Okos kislány. Hülye George. Do you know how to use a theodolite? We don't learn anything about surveying at my school. Not until 5th grade.
Szóval kéne a kereszt a nyakából, leányka nem adja. Kell valami helyette, ami nem kiskutya. Úgyhogy menjünk ki. Ismét örök segítségünk Rio. Az irány. Beszéljünk hozzája. What do you give to a small, irritating girl who asks about everything? Try a conch. Delicate colors, interesting shape, and when you put it to your ear, you can hear the sea. Yeah, why's that? Usually because you're standing next to it. Cool. Have you got one? Yeah, but I promised it to my sister. She well vexed with me. Why is your sister mad with you? Well, last night when I got home with our supper, she went wild. Rio, she said, how come all you ever catch is puffer fish? A sicker puffer fish. What I want is tiger fish. So don't bother come back home till you catch one, boy. I don't see how I'm gonna catch no tiger fish. All I have is a fishing pole and a worm. What do you need to catch a tiger fish? One of them real fancy flies like the rich fishermen use. Any use for a quill? What's a quill? It's what people used to write with in Captain Ketch's days. No, man. I'd sooner be fishing. Jó. Szóval tigris halat kell kapnia ahhoz, hogy nekünk adja a kagylót, vagy igen, ami jó cserének tűnik a keresztért, Emilynek. Ahhoz viszont kell valami színes, legyes csali. Adjuk akkor a tollat a macskának. The cat made short work of the feather, tearing it into a blizzard of small pieces. Széjjel tépte, a tollpihét fölvehetjük így. Erre mi nem voltunk képesek, ez egy macska kellett. Úgyni. És akkor így ezek a tollpihék most már alkalmasnak tűnnek arra a színes csalinak. Nézzük meg, hogy Rio is így gondolja-e. Ne, gyere csak ide. What you got there? Hey, this is just what you need to make a fly. Thanks. Let's hope them tiger fish hungry. A deal's a deal. Here's a conch. Úgyni, meg is kaptuk a kagylót. Ezt akkor nézzük meg, mit szól hozzá Emily. Tetszik-e neki, vagy borul-e a Billy? Egymagában dülöngél itten. Kagyló. Why don't you run along and play? Aunt Mina told me. Stay out of mischief. Well, that doesn't mean you have to stay indoors, does it? On a beautiful day like today? There's a storm coming. Oh, nuts. You don't know that. I do so. I can see the whole world from the window. Yeah, well, like I said, I'm busy. Here, I've got a conch. Would you like it? Dunno. Aunt Frost told me never to take presents from strange men. I'm not a strange man. Then why are you called Jaws? Jaws? That's a stupid name. I'm not called... Look, conch, pretty. Swap for the cross, yes or no? Right, this thing's going out the window. Okay, we'll do swapsies.
Puta leányka, egy ilyen jó régi keresztet elcserélni egy vacakkajlóra, de hát ilyenek, ezek a gyermekek. Nekünk jól jön minden esetre. Most, hogy megvan a kereszt, tegyük bele, azt mondja, ide a tolltartóba. Ketch's cross slipped snugly into the penholder. What you doing, George? I've put your cross in this little hole in the desk. Why? Impulse mainly, with a dash of irrational intuition. Silly. Only women have intuition. The lantern cast a strong light over the desktop. The light cast a shadow of the cross. And the shadow fell precisely over a small, unnamed island shaped like a skull. Szóval tekerjétek vissza, nem Must be láttátok. it. Ketch's Treasure Island. Uh-oh. That's Zombie Island. It's a bad place. No kidding? Well, bad place or not, that's my next port of call. Can I come too? The hell you can. I never get to leave the house. Tágényelméri. Szóval, hogy így nagyon viccesen így nem is nem megfordult, hanem egy ilyen áttűnéssel így hirtelen már hátrafelé nézett. Ha jól láttam. De most visszanézni. Szóval van egy helyszínünk, a Zombi-sziget, Zombie oda mutatott az árnyék, és ez a valószínűleg ilyen régen megkonstruált asztalka. Hát akkor, mivel Rio mellett láttunk egy hajót, kérdezzük meg, hogy elvinne-e minket oda. I didn't know the first thing about sailing a dinghy. It was a seaworthy little craft, in bad need of a coat of paint, but spotlessly clean and maintained. Would you take me to, Zombie Island? In this weather? You're mad, man. The rain will keep the zombies indoors. Just say I did meet a zombie. What would you do? There ain't no zombies on Zombie Island. At least, not anymore. It's uninhabited. Good. What do you mean, not anymore? You still want to go? I guess. Well, I ain't had no luck with them tiger fish. And with the mood my sister is in, I'll be safer with the zombies. So, this was Zombie Island. Somehow I'd been expecting something more sinister. Come on, Rio. Let's find that treasure. No, thanks. I'm staying right here. Oh, come on. You said yourself there's no zombies left. Yeah, but that was while there was a big pile of seawater between me and this place. All me have now is this little bit between the boat and the shore, and I'm hanging on to it. Oké, és... nézzünk körül. The cliff stopped me getting off the beach. The cliff was steep, too steep to climb without handholds. And I couldn't find any. It was too high. I couldn't get up there.
The outcrop was about the only feature on the cliff face. Rio's boat was strewn with fishing nets and tackle. Kérjük el a hálót Riótól. Could I borrow your net? Yeah, man, no problem. Itt volt, hogy elakadtam, hogy egyszer nem lehetett a hálóra rákattintani, illetve hogy nem mondta, amikor a hajót néztük. I'm after a big rock. Sose adják abba a dumát. Mindig beledumálnak, amikor beszélek. Szóval, hogy azért fontos, hogy megnézzük a sziklát, itt a kiálló sziklát, hogy utána beszéljen a hálóról, amikor a hajóra kattintunk, és így el tudjuk kérni Riótól, mert különben nem jelenik meg a háló, amikor jóval beszélünk. Nekem volt, hogy itt elakadtam ezzel, úgyhogy ez fontos. That Emily sure asks a lot of questions. Rest it, man. This whole Emily business just isn't funny. Look, we're obviously at cross purposes here. I'm talking about Emily Ketch. Yeah, and so am I. She was my friend. Her aunts hated it, but we did move together, you know. She used to be real keen at hide and seek. It could take hours to find her. One time, the last time, it took days. She must have shouted and screamed herself hoarse, but there was nobody to hear her. Where'd she hidden herself? Captain Ketch's old sea chest. The only way to open it was from the outside. Suddenly, I didn't feel so good. We never exchanged another word about Emily Ketch. Érdekes ez a szám, na mindegy. Jó, tehát akkor megvan a háló, úgyhogy használjuk itt a kiálló sziklára. Well, here I go. Wish me luck, Rio. Good luck, George. Watch out for the Walking Dead. The Walking Dead. Eközben Londonban. I stumbled down dark stairwells for what seemed like forever, until suddenly I found myself, wow, in an abandoned London Underground station. This place must have been closed down decades ago. Folytatjuk Nicollal. Most ilyen párhuzamosan megy kettejük között a kalandozás. Szóval itt bukkantunk ki ezen az elhagyatott metróállomáson, miután kijöttünk a múzeumból. Mit tudunk itt csinálni? A hajcsatunkat használjuk itt az érmenyíráson, ennek a kék vagy lila automatánál. I pushed the hair clip into the slot and whatever was stuck there disappeared into the machine. Aztán sikerült egy érmét kipöccinteni belőle, úgyhogy vegyük ki. I pulled out an old English penny. Meg is van az érme. Ezt pedig tegyük a mérlegbe. I put the old penny into the slot, the needle twitched rustily and the machine spat out a card. Vajon ez mi volt, ugye? The weight was in imperial units. It meant nothing to me. The card also had my fortune on it. A family quarrel will turn out to your advantage. Hát jó. Szóval, hogy le kellett mérni magukat az emberek, vagy csak simán egy mérleg volt, amit így a metróállomásokon lehetett használni. Nem hiszem, hogy azért, mert hogy ha túl nehéz volt, akkor nem szaladtál fel a metróra. Na mindegy. Megvan a kártya, erre volt szükségünk. Használjuk a tűrünket erre a tárolóra itt a térkép alatt. The
blade of the dagger just fitted between the door and the soft wood frame. The door gave slightly, and then held firm. Így, és most a kártyánkat. I remembered my student days when I regularly forgot my house keys. A wiggle with the thick cord between the frame and the lock, and the latch lifted. És nyomjuk meg a gombot, természetesen nagyon hívogat. Pirosra váltotta a lámpát. És így megállt a metró. My ride out of there. I could worry about not having a ticket when I got to the docks. Nem baj, blitzelünk egy jót. Közben George sikeresen fölmászott a sziklán, Rio itt vár minket. És előttünk pedig a dzsungel terpeszkedik. Azt nézem, hogy több helyen is lehet menni. Mi menjünk a felső irányba. Felső jobbra. Itt a nádasból vegyünk fel egy szálat, egy nádat. Jó nagy darab. Nád. Most menjünk... Merre lehet menni igazából? Azon nem megy át. Ja, egyszerűen csak menjünk jobbra. Jó. Igen, ez a rész kívül esik. Itt tudunk menni. De benézünk ebbe az üregbe, akkor van ott valami. Azt mondja. George, dugjuk be oda a nádat. The end of the reed had been neatly bitten off. Akármilyen élőlény is van ott. A long-toothed, snarling, furry wild thing. Jó, akármilyen állat az. Leharapta, kicsit levágta a nádunkat. Jó. Ah! Stay cool, Stobbart. It was only a bird. És most használjuk a nyilunkat az üreges nádra. The dart fitted snugly into the reed. Great. I was tooled up and dangerous. Úgyhogy sikerült egy fegyvert alkotnunk, egy jó kis köpőcsövet. Most menjünk balra. Nagyjából csak arra tudunk menni úgyis. Ja, nem itt a lépcsőn föl lehet menni. Na mindegy, balra, mindenképp balra. És még egyszer. Mondjuk igazából arra kell mennem, erre visszajöttünk. Hold on. I've been here before. Hopszi. Haven't I? Nem ugyanarra mentünk vissza. Igen, tehát menjünk vissza oda, ahonnan elindultunk. Az a lényeg. A sziklához.
Így van. És akkor most menjünk a másik úton, az alsó úton jobbra. De szép! Menjünk itt jobbra. Hoppá! Egy vaddisznó. Használjuk cuki egyébként, de nem jó az egészségünknek. Használjuk rajta a fegyverünket. Ja, elszaladt. Nem ájult el. Ugye ez egy altató lövedék volt alapvetően. Már lehet már nincs benne az anyag. De akkor itt sikerült megszabadulnunk ettől a véremes vaddisznótól. Úgyhogy mehetünk tovább jobbra. Itt van a tűszikla, úgynevezett tűszikla. Erre kéne valahogy felhúznunk a markerünket. Ezt pedig a következő kép, és nem mutat itt egyébként egy hegycsúcsot, a táj. Szóval a tűsziklánál vagyunk, használjuk a hálón a markert. Belecsomagolta. The marker clipped firmly onto the net. És vegyük fel itt azt a kúszónövényt. The creeper just came away from the rock as I pulled it. És használjuk a hálóval. Great. I'd created some sort of creeper marker fishing net assembly. Sometimes I terrify myself with my creative genius. Vegyük fel a kúszónövényt hálóval és prizmával. És használjuk a tűzsziklára. Így I'd tudta. successfully got the marker into a position near the top of the needle simply by using the kind of lateral thinking that can get you institutionalized. Ezzel kicsit körülményes, de végsősorban hatásos módszerrel sikerült a prizmát feltenni a szikla tetejére. Ugye most már csak a hegycsúcshoz kéne eljutni. Úgyhogy menjünk fölfelé, afelé a dzsungelbe. Most itt bukkantunk ki, menjünk jobbra. Jó, most menjünk erre, amerre először el akartunk indulni, ide a fenti balra. És most az alsó bal irányt vegyük célba. Itt a felső jobbat.
Felbukkantunk itt fölül. Itt 3 irány is van, azt hiszem, vagy a felsőt nem használ. Na mindegy, ide az a középső. Az kell nekünk. What is this? The magic forest of déjà vu or something? Itt el lehet tévedni. Simán menjünk jobbra. Ugye itt alul mászkáltunk eddig, fölül nem. És itt is vagyunk. Felértünk a csúcsra. Szuper. No. Tegyük rá természetesen, ezek a monogram, ezek a vagy lyukak. Tegyük bele a teodolitot. Mindenkinek elfér egy ilyen embermagasságú cuccogatyájában. És használjuk. The hill I was on had reminded me of a camel's hump as I'd climbed up it. Now I had to see what I could see. Most akkor forduljunk vele jobbra egészen addig, amíg nem látjuk a markert. Valahol alul lesz. A prizma. Aha, ott van. Nézzük meg. It was the marker which I had raised up the needle of rock. It was the marker which I had raised up the needle of rock. Ennyi elég akkor, It was the igen. marker which I... Ja. És akkor áthatjuk ezt a sziklaoszlopot. I could see the marker I had fastened on the rock down in the forest, and right in line with it, that had to be where Ketch had hidden his treasure. Szuper. Elhagyhatjuk ezt a nézetet. Aha, ilyen se szokott lenni. Felénk mutat. Úgyni. És akkor lemehetünk a part felé. Miközben George arra készül, hogy visszatérjen a sámánhoz, Nico a londoni Tower híd alatt találja magát. No, itt vagyunk a dokkoknál Nicole-al, ez pedig, hát gyerekek, nem más, mint a játék legveszélyesebb szakasza. Itt simán meg lehet halni egy pillanat alatt, és sokszor. Ez nem szokott nekem elsőre összejönni, az biztos, mert nagyon gyorsan kell reagálni. Úgyhogy ezek az izgalmak várnak minket a következő 7. epizód legelején, úgyhogy addig türelmet és kitartást kérek, gyertek vissza, mert mindenképpen érdemes lesz. Hát egyrészt még annak kapcsán előttünk áll, másrészt meg, hogy vajon sikerül elsőre, másodszor, harmadszor, vagy akár negyedszerre, nem tudom, összehoznom azt a dolgot, amit itt Nicole-al csinálni kell, mert ugye éppen itt bújdos. Na, tehát várok mindenkit vissza, addig pedig sziasztok!